Benne legyen az is. A zene benne legyen. Ezt a kezem is érdekes benne, ami most művészetet csinál. És akkor nézd meg! És azt is, hogy itt mi alakul, azt is. A felületeket vett fel, papa. Ezt nézd meg, micsoda sötét szurok az. Meg a magokat. Hogy ezzel mit csinálok, azt nem tudom. De gyönyörű anyag, nem? Szobor. Nézd meg. Okay. Nézd meg a kezem, nézd meg! Nézd meg! Anyuska kezei. Nem beszélek, mert olyan lassan. Mi? Nem beszélek, mert olyan lassan hallatszik, amit mondok. Hogy lassú vagy? Nem én a Szerintem, hangom. Papa, csak magyarul. Mondjad angolul. Nem mondok semmit. Angolul. Semmit nem mondok. Angolul. Na, köszönöm.